Szevasztok, rigófejek! Sötcsataló vezérostyák, üdvözlünk mindenkit a hatalmas unboxingi videóba visszatértünk, mint a vakbélgyulladás utáni szövődmény nagy tisztelettel, szeretettel, és ismét Mentaris terméket fogunk megtekinteni különböző szemszögekből, így is. Ami most itt téma lesz nálunk, az a billentyűzet, gombok, illetve annak cseréje, ki fogjuk próbálni, hogy milyen jó lesz nekünk majd ez. Veled is előfordult már, hogy majdnem megetted a kutyaszart porcikorra? Veled is előfordult már, mikor lenyomtad a billentyűt, úgy kattogod, mint egy hengerfejes asztra? Veled is előfordult már, hogy olyan rossz volt a billentyűzeted, mintha segbe durrantottak volna? Most itt megoldással készültünk, egy köbméterre, amiket egyébként nem fogunk kisorsolni most. Viszont vannak itt, ahogy látjátok, fantasztikus egérpadok, töltősek, habos-babos oda-visszanézős világítósak, ezeket fogjuk megtekinteni. Szóval most komolyodjunk meg! Megpróbálunk belemenni úgy, hogy ebben én sem vagyok annyira tapasztalt, de így elmondom nektek, hogy nagyjából mi a helyzet, hogy miért cserélik le, vagy mi az oka annak, hogyha valaki lecseréli, vagy milyen lehetőségeket kínál az, hogyha mondjuk egy angol billentyűzetet lemagyarítasz, vagy én például, nekem van egy olyan preferenciám a billentyűzetekkel kapcsolatban, hogy rosszul vagyok, hogyha hangos vagy klattyog. Ugye vannak slim verziók, vannak normál verziók. A lényeg az, hogy a slimnél ugye csak a switch-el érintkezik a gomb, és ezért nem üvült, hogyha leütöd. Tehát sunyiba akarod beírni a pornót, akkor halkan is tudod. Szóval ezek a keycapek különböző verzióban, különböző méretben megtalálhatóak, és minden cherry switch-el kompatibilisek, úgyhogy egy ilyet fogunk megnézni, ilyet is. Különböző színű van, átlátszó, fehér, fekete, úgyhogy egyet meg fogunk nézni, és ki fogunk cserélni egy billentyűzetet. Én egyébként nagy 3XL-be szeretem a nagy egérpadokat, ebből fogunk megnézni párat, van, ami világít, van, ami tölti a telefonod, épp hogy le nem cigiz. Úgyhogy ez lesz a mai progi. Ezeket a cuccokat ki fogjuk sorsolni egyébként ennek a videónak a végén. Ezen még gondolkodnunk kell. Meg kell győznötök, hogy szükségetek van rá. Szóval, ha szeretnétek, hogy keycapeket sorsoljunk, akkor írjátok be, hogy azt kell beírni, hogy ormányos pagóca. Rendben? És akkor a kövi videóban ki lesz sorsizva az összes keycap. Na de lássunk neki, itt van egy cherry switches billentyűzet, ezt fogjuk mögépíteni nagyjából. Nézzük meg együtt, hogy milyen kis ügyes építők leszünk. Utána ezt is ki fogjuk sorsolni, csak már a megépített verzióban. Gondolom, hogy arra gondoltam, hogy egyébként direkt trollságból szavakat fogunk kirakni. Tehát nem oda kerülnek a billentyűzetek, de ez mekkora kibaszás azzal, aki nyer. Nyissuk ki, hogy mi van benne, és akkor meg tudjátok tekinteni ti is. Nézd, a kihúzom itt a piókot. Aha. Tehát így fog kinézni majd a balhé. Legnagyobb szeretettel, tisztelettel. Szóval levettük a burkolatot, így néz ki a sztori. Kiveszem itt az egész billentyűzetet, így meg tudjátok tekinteni. Ugye a sethez vannak pótgombok, illetve különböző felszerelések, amivel egyszerűen ki tudjuk cserélni ezeket a billentyűzeteket, illetve vannak jelöletlen billentyűk, ami egyébként menőn néz ki. Tehát ezt megmutatom, azért már egy kicsit összekócolódott, de hogy itt vannak ilyen extra billentyűzetek. Ugye az enterünk itt piros, amit az előbb mutattam, itt lehet sima szürke, de szerintem ettől van egy ilyen kicsit ilyen retro feelingje, úgyhogy én a pirosra szavazok. Na, álljunk neki akkor itt a balhénak, kapásból. Ez ennyi? Ennyi. Tesztelgetek itt, tudod, hogy milyen ezek a gombnyomások. Úgy érzem magam, bassza, mint egy elfeledett technika órán. Kézműves atya, bazd meg! Egyébként nekem mindig ezek a lapos gombok voltak, és így nem tudtam magamban meghatározni, hogy melyik az a billentyűzet, amit igazán kedvelek, természetesen rajtad kívül. De az ilyen lapos gombos, nekem otthon is ilyen van, mert szeretem, hogy ilyen halk. Viszonylag. Kedves gyerekek, vége a technika órának, egyébként tapintásra azért vagyok elfogult, mert ugyanilyen nem van. Tehát ilyen slim gombok, és ezért vagyok így odaérte. Így néz ki a szerkezet, hoppa szerkezet, kár lett volna diszidálni, fiam. Ugye itt a piros enterrel akadályba ütköztünk, így fogjuk ezt kisorsolni, ahogy összeraktuk itt az adás végén, illetve aki megnyeri, annak nyilván elküldjük a maradék gombokat, meg mindent, ami még benne maradt. Ugye itt lehet variálni, vannak ilyen jelöletlen gombok, meg numpad, meg ilyenek, hát itt ugye numpadra sokat nem kell baszakodni, ezt a szex szerkezetet is elküldjük. Úgyhogy ez az első
első billentyűzet, amit én így, hát így nagyjából már ha így lehet azt mondani, hogy a gombokat rátettük, akkor már van némi összerakás közünk hozzá, de ez megtörtént, egyébként elegánsan világít, és már most letéptem magamról majdnem az összes ruhát. Most egy kicsit rámegyünk az egérpadokra, és ezeket fogjuk megvizslatni. Ami engem a legjobban érdekel, talán az a töltős verzió, úgyhogy ezzel fogjuk kezdeni. Szóval elmondom, hogy én hogyan szoktam ezeket csinálni, de a billentyűzeteknél már kiderült, hogy én egy goofy vagyok, ahogy hogy a mai fiatalok vagyok goofy. Nem tudom, mit jelent, boomer, meg ilyenek. Én 100%-os billentyűzetet használok egyébként, és ezeknél az egérpadoknál is finnyás vagyok, mint kurva a templomba. Ha lehet így mondani, ugye, mai világban. Szóval én általában nagyon nagyot szeretem, és világítson, úgyhogy nekem ez egy érdekes dolog, hogy tölti a telót, meg ilyenek, úgyhogy ezt fogjuk kibontani ebben az adásban itt most. A többit ide tettük, lesz egy link a leírásban, ott meg tudjátok tekinteni. Itt ugye ezek 3XL-es egérpadok, az egyik világít, a másik nem. Úgyhogy ott meg tudjátok nézni, hogy mennyibe kerül, meg ilyenek. Úgyhogy nézzük meg ezt, hogy itt mi újság van. Hanyas a cipő, hoppári zimé, ki is nyílt a dobozó. Krítjúr. Krítjúr. Aha. A dobozát ide lerakom, van benne egy kis papírka, amiben bele van írva, hogy láttál-e már megyfán pókot, adja segemre, csak nem, amúgy nem ez van beleírva. Na hát ide azért csak kéne egy felső kam, de nincsen most, mert elromlott. Viszont itt láthatjátok, hogy van itt egy Ventaris logó, illetve maga a töltőpad és az egérpad. Hát én egyébként mondtam, hogy a 3XL-eseket szeretem, de tökre el tudom hinni, hogy valakinek elég vagy kényelmes, vagy ő nem szereti a nagyon széles egérpadot, ez akkor talán egy jó téma, de ez mondjuk nagyon érdekel, hogy ha most én ezt ide rakom, akkor mi a helyzet? Tűti a telefont. Ez mondjuk kurva menő. Tehát bárki bármit hogyan helyezkedik, és itt van egy ilyen új lenyomatos gomb, ahol tudjuk kapcsolgatni a szajrét, a színeket változtatni, ami egyébként szintén menő. Szóval a hivatalból így néz ki a szajré, körbe világít, ugye itt van egy töltőpad és egy Ventaris logó, amit tudunk kapcsolgatni egyébként, hogy milyen színűen világítson ez majd nekünk most. Konkrétan 80 centi széles, 30 centi magas, és világít. Meg tűt is. Goofy. Kedves gyerekik, tévénéző gyerekik, nagyon szépen köszönjük, hogy velünk tartottatok ebben a videóban, a Best Buy-nak pedig nagyon szépen köszönjük a cuccokat, amit kisorsoltunk nektek, illetve kicsomagoltunk. Tehát aki megnyerte az általunk épített fantasztikus billentyűzetet, az nem más, mint, ez 2 megint, ez nem ér, az nem más, ez 1 igaz, az nem más, mint Akárki valaki! Ez a neve, Akárki valaki. Gratulálunk és köszönjük a támogatásodat. Nézzük, hogy ki nyerte ezt a billentyűzetet, ami itt van előttem, és van rajta tűtű, meg világít. Közjegyző jelenlétében zajlik a sorsolás. Sanyi Binder! Sanyi Binder! Sanyi! Gratulálunk, Sankó! Ne legyen soha a f***od végén kankó, de legalább van egy nagyon jó billentyűzéd, van egy nagyon jó egérpadod, ami tölt és világít is. Na, most itt maradt még nekünk ugye 4 darab egérpadunk, amit szintén ki fogunk itt sorsolni, tehát aki ugye 2-esével fogom húzni, oké? Tehát aki ezt nyerte, a nagyobbik bú, amelyik nem világít, az Hunor Sher, SCH-val. Sher Hunor, gratulálunk, tehát megnyerted, kedves Hunor, ezt a fantasztikus egérpadszot. Nézzük a világítósabbik fajtát, ugye 2-t húztam az előbb. Boros István! Hivatalosan így van anyakönyvezve. Boros Pityesz, gratulálok neked. Van itt még 2 darab, amit ki fogunk most sorsolni, és arra gondoltam, Kodi, hogy neked kell kihúznod ezt a 2 nevet, mit szólsz? Hogy te is azért részt vegyél ezekbe az izgalmas pillanatokba. Nézzük, kondenzvizenyő, vizenyős Kodit, 2-t húzzál. Nagy az izgalom a stúdióban. És az első? Hát döntsd el. Legyen az első a nem világítós. József Vadász. Ünnepség, basz meg, Józsi! A másik, ami világítós, az meg Matthew. Ünnepség, Matthew! Gratulálunk, srácok! Nagyon-nagyon szépen köszönjük még egyszer, hogy velünk tartottatok ebben a videóban, nyomjatok egy lájkot, és legyetek csatornatagok, bazd meg, mert ilyen nyeremények vannak, szaré hugyi. Szóval kösz, hogy itt voltál, a Best Buy-nak Pacsi, találkozunk a kövi videóba, és ne feledjétek, ormányos, nem tudom mit kell írni, hogy a kékepeket kisorsoljuk. Szia! Ünnepség, basz meg, Józsi!